mit Frau Gemahlin Bernadette. Hört Leute, ich war im Bett auch mit Gnade. Solltet ihr das König von Hunigan bekennen? Unsere alten Rechten weite an ins Bürger von Wien.
vergessen wir alle nicht. Das Kind ist da.
Amber der Tochter. Die Erzherzogin, ich bin begeistert, ich bin begeistert. Sie ist mit allen guten Gaben gesegnet. Hat gewiss eine gute Fee mitgebracht. Aber Tani, das ist eine Ehre. Thank you.
und warte auf den Schiff auf mich. Der Papa, gewiss. Verehrungswürdige Herren. Ein Krieg gegen Sparen.
griechischen Adels. Und wie spät es wieder zur Stimmung, zur pragmatischen Sanktion. Donau, Monarchie, ist unterbar, muss ungeteilt erhalten werden. Das ist unser Ziel. Unser Herzog, eines Tages auf den Thron schwor. Was soll eigene Reichssache ist unwahr. Gewiss, gewiss, eine scheue Freiheit gibt's alles. Gewirrt, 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 gewirrt. Maria,
a Napfény városa. A hazai felsőoktatás vidéki centruma, a tudományos élet egyik fellegvára. Régióközpont és fesztiválváros. Nem túl kicsi és nem túl nagy. Méretéből adódóan élhető, ugyanakkor sokszínű és fiatalos. Csongrád megye székhelye. Magyarország fővárosától Budapesttől 180 kilométerre délkeletre található a szerb és román határ közelében. Az Európai Unió kapuja a Balkánra. A fiatalok és a fiatalosan gondolkodó polgárok lakóhelye, amely büszke múltjára és egyben nyitott a kultúrára. Ez Szeged, Dél-Kelet-Magyarország legnagyobb települése. Persze, Szeged esetében is felmondhatjuk az iskolai leckét. A környék kedvező adottságai miatt már az őskorban megtelepedtek itt az emberek. Ahogy teltek-múltak az évszázadok, különböző népek, népcsoportok költöztek a Tisza partjára. Egy időben római helyőrség és postaállomás vigyázta az Erdélyből érkező só- és aranyszállítmányokat. Foglaló magyarság a 9. században telepedett meg a környéken. A középkorban Szeged is sokat köszönhetett a sónak. Kereskedelme akkoriban királyi monopólium volt, és a tiszaparti város volt egyike azoknak a településeknek, ahol raktározták és kereskedtek az ételízesítővel. Valahogy mindenből több van itt, minden elemből. Napból, fényből, vízből, levegőből, térből, szabadságból, kultúrából. Szeged az a város, ahol mindenki megtalálhatja azt, amit szeret. Szeged főutcája a Tisza. A folyó hol felemelte, hol pedig elpusztította a várost. Szeged történetének legsúlyosabb katasztrófáját 1879-ben élte át. Akkor a medrébből kilépő megvadult folyó földig rombolta a települést. Szegedet európai összefogással építették újjá. A kontinens nagyvárosai közül Berlin, London, Párizs és Brüsszel küldött adományokat. A vályog város helyén megszületett a palotás Szeged. A maga nemében is egyedülálló belvárost 1995 és 2003 között újították fel, és olyan szép lett, hogy elnyerte az Európa Nostra díjat. Szegedi pusztítás az óriási volt, hiszen 5400 ház pusztult el, és csak 265 maradt épségbe, és akkor az Európához hasonlóan a város lényegében a legkorszerűbb 19. századi város szerkezettel épült újjá, mégpedig ezzel az úgynevezett sugaras gyűrűs város szerkezettel, amelyet ugye oszmanék Párizsba megterveztek, illetve hát Bécs, Budapest is hasonlóan alakult. Azonban ennyire egységesen tervezett város nincs több Európában, hiszen itt a teljes város átalakítására sor került. Az anekdota szerint egyszer a vacsorához kapott paprikát Szentgyörgyi Albertnek nem volt kedve megenni. Azzal a mondattal vágta zsebre, hogy másnap az egyetem laboratóriumában megvizsgálja.
volt-e? Valóban a szegedi paprikának köszönheti a tudományos élet a C-vitamin felfedezését? Ezt nem a mi dolgunk kell dönteni. Egy biztos, Szeged egyik leghíresebb fia, Szent Györgyi Albert volt, aki 1937-ben a biológiai égés folyamatok és a C-vitamin szerepének tanulmányozásáért Nobel-díjat kapott. Szent Györgyi tudósként is nyitott, közvetlen ember volt. Szerette a sportot, a pipát és a szép nőket. Én azt hiszem, nyugodtan mondhatjuk azt, hogy Szeged az Alföld, a Dél-Alföld egyik tudományos központja is. És hát azt is tisztán láthatjuk, hogy ez azért szorosan összefügg az egyetemi oktatással is, és hát tulajdonképpen a tudomány és a művészet azok testvérek, ikertestvérek, hiszen ugyan a gondolkodásmód, a megközelítés más, de az intuíciónak és a nagyon nagy szerepe van mind a művészetben, mind pedig a tudományos kutatásban. A városban több kutatóintézet dolgozik, a Magyar Tudományos Akadémiának a Szegedi Biológiai Központja van itt, amelyik az ország legnagyobb biológiai élettudományi kutatási egysége. Itt több mint 250 kutató és hallgató, PhD hallgató dolgozik. De nagyon fontos megemlíteni azt, hogy itt a szomszédban van a Baj Zoltán Alapítványnak két intézete, egyrészt egy biológiai, biotechnológiai intézete és egy genomikai intézete. Szeged az egyetemére is büszke. Az Universitas az első világháború után román fennhatóság alá került. Emiatt 1921-ben Kolozsvárról Szegedre kellett költöznie. Az intézményt a város tárt karokkal fogadta. Az egyetem kalandos története a krónikák szerint egészen 1581-ig nyúlik vissza. Azt az iskolát tekintik elődjének, amit Bátor István alapította jezsuiták kolozsvári kollégiumában. Bátori a korszak egyik kiváló uralkodója volt. Egy személyben lengyel király, litván nagyherceg és erdélyi fejedelem. A Szegedre került egyetem méltó maradt elődei hagyományaihoz. Az elmúlt évtizedekben az ország egyik legnagyobb, nemzetközi szinten is számon tartott felsőoktatási intézménye lett. 12 korán csaknem 30 ezer diák tanul. Szeged jelképe a fogadalmi templom. A székesegyház építéséről az 1879-es nagy árvizet követően döntöttek. A templommal az isteni gondviselésnek mondtak köszönetet. A Dóm egyben Szeged Csanád egyházmegye székesegyháza is. Benne található Európa harmadik legnagyobb orgonája. Meglehetősen kalandos és hosszú a történelme az egyházmegyének. A magyarországi katolikus egyházmegyék között a legősibbek egyike. Szent István maga az alapító, és az első püspöke Szent Gellért, aki bencés szerzetesként a Szentföldre igyekezett Velencéből, de találkozott Szent Istvánnal, aki megkérte, hogy maradjon és legyen nevelője fiának Imrének. Itt is maradt, egyfajta politikai tanácsadóként is működött Szent István királyunk mellett, és amikor Imre felnőtt, valószínűleg király kérésére végleg Magyarországon maradt. Vesztére, mert vértanú lett, ő lett Csanád első püspöke, ami jelenleg Romániában van, de egy útja alkalmából Budán még a pogány magyarok megtámadták, és vértanú halált halt. Róla nevezték el egyébként a Budapesten egyik legszebb részét Budapestnek, a Gellért hegyet. A helyi társadalom szempontjából is fontos, hogy egy nagy egyház most független attól, hogy melyik jelen van. Szeged esetében az azt jelenti, ami nem szükségszerű, de tény, hogy az egyházmegyének van egy hittudományi főiskolája is, van egy szemináriuma is, tehát a pap képzéssel foglalkozó intézete is, és számos más intézménye, közoktatási intézménye, és számos plébániája magában a városban. És mindezeken keresztül a katolikus egyház nem csak hitéleti tevékenységet folytat, hanem a kultúrában, a sportban, a társadalomban, a közéletben markánsan jelen van. A Szegedi Nemzeti Színház főigazgatója Gyüdi Sándor, aki korábban a helyi szimfonikus zenekar igazgató karnagya volt, a teátrum művészeti vezetője Juronics Tamás, aki a Szegedi Kortárs Balett koreográfusa.
Tulajdonképpen azért szántam rá magam erre a lépésre, és ezért vállalom ezt a funkciót, ami nyilvánvalóan sok munkát jelent, és sok olyan munkát egy karmester számára, ami nem feltétlenül az eddigi működésének a homlokterében volt. Azért szántam rá magam, mert nagyon fontos az együttműködés a művészeti műhelyek között. A szimfonikus zenekar és az operatagozat együttműködési kényszere nyilvánvaló, de tulajdonképpen az a fontos, hogy a színházon belül is a zenés és a prózai produkciók, vagy a balett produkciók, amelyek szintén eléggé egyedülálló módon itt nagyon gyakran élő zenével mennek, hogy ezek a produkciók olyan fajta összehangolt módon kövessék egymást, hogy az egyes művészeti műhelyek számára normális munkarendet jelentsen, másrészt egy olyan fajta arányt képviseljenek, ami a közönség számára vonzó, és minden műfaj kedvelőit kielégíti. Nyilvánvaló adottság, hogy három tagozat van ebben a színházban, ami Magyarországon is ritkaság, hiszen itt van egyszerre opera, próza és balett. Három műfaj tud ezáltal külön működni egy épületen belül, pontosabban két épületünk van, tehát a két épületen belül. Hát egy nagyon színes programra képes ez a színház. Azok, hogy műfaji specifikumai vannak és műfaji változatosságra tud törekedni, azon kívül nyilvánvalóan a nézői igények egyfajta kiszolgálása is feladata. Ebben én egy kicsit merevebb vagyok mondjuk. Azt gondolom, hogy az az összekötő elem, ami, ha nem is azt mondom, arculat, mert nehéz ugye, hogy egy városban, egy színházban akkor nehéz arculatról beszélni, hiszen sokfajta nézői igényt kell kielégíteni. Ugyanakkor mégis azt gondolom, hogy az a egy szó a legjobb arra, hogy mi az, ami összeköti majd ezt az évadat, mert azt gondolom a minőség. Az a minőségi igény, amely szerint minden műfajban, legyen az akár zenés vígjáték, legyen az akár komoly, mindenben egy olyan színpadi látványt, egy olyan szakmai munkát várok el, ami minőséget jelent, és ezáltal bármikor jön be a színházba a néző, akkor mindig találkozik egyfajta jellemző minőséggel, azt gondolom. A színház szorosan együttműködik a Szegedi Szimfonikus Zenekarral. Az együttes rendkívül aktív, rendszeresen fellépnek Budapesten, illetve külföldi turnékon vesznek részt. Spanyolországban már visszatérő vendégnek számítanak. Dél-Alföldön nincsen más professzionális zenekar, szimfonikus zenekar. A zenekarunk több mint 40 éve hivatásos zenekarként működik a városban. Elődje azért visszanyúlik, tehát zenei élet nagyon régóta van, 1780-as évektől már volt valamilyen fajta zenekar, fizetett zenekar a városban. A repertoárunk a barokk muzsikától elkezdve a kortárs zenéig igazából mindent felölel. Tehát a romantikus, klasszika, romantika, késő romantika, mindent szoktunk játszani. Egyaránt játszunk szimfonikus zenét és operát, operettet és musicalt most már. A szimfonikus zenekar mellett a város másik büszkesége a kortárs balett. Az együttes 2008-ban ünnepelte alapításának 20. évfordulóját. Thank you.
elég erősen dolgoztunk mindig is azon, hogy ne egy lokális együttes legyen a Szegedi Kortárs Balett, hanem, és ez nyilván a műfajból is adódik, hanem nyilván miután nonverbális a műfaj, nem csak Magyarországon, hanem a határon túl is bemutassuk azt, amit mi gondoltunk erről a táncos világról. Mindenféle tapasztalat hasznos lehet egy ilyen alkalommal, de az a tapasztalat, ami a tánc területéről, az ilyenfajta nemzetközi kapcsolat területéről, az megint csak főleg az opera területéről is nagyon hasznos lehet. Hiszen azt gondolom, hogy az opera hasonlatosan a tánchoz egy hasonlóan utazó műfaj. A nyelvi korlátai nincsenek, hiszen a saját nyelvén megy a legtöbb opera nálunk is, olaszul, egyébként franciául. Úgyhogy ezeket az operákat azt gondolom utaztatnunk kellene. Nyilvánvalóan nem olyan egyszerű ezeket, hiszen sokkal nagyobb stábot kell vinni ilyenkor, mint mondjuk egy balett együttes esetében, de valamilyen formában részt kell vennünk a nemzetközi vérkeringésben, vagy úgy, hogy mi magunk utazunk, hogyha lehet a produkcióval, pedig úgy, hogy olyan sztárokat hívunk, olyan énekeseket, akik ezáltal beemelnek minket is abban a rangba, ami az európai vagy akár a világ opera játszását jellemzi. Sang a role for many years. Is your singing and acting changing all the time, or almost it is all the same in the different productions? No. When I see my Otellos of 97, 98, I laugh sometimes because it's so naive. It's very nice because you see a young man trying to cope with the role, to survive the role. And then sometimes I think, why is it that I started so early? I could have waited and started later. But then I say, if I start later, then instead of having 11 years of experience, now I would have 5 years of experience. Mm-hmm. So my Otello will not be in the point that is today. Mm-hmm. So it's the result also of experience and risk. And as I used to say, when I started singing Otello, they had to paint some white hair in me to make me look older. Mm-hmm. And now they have to paint some black hair, not to make me look so old. So, yeah. So if that's the answer, probably. Do you have roles that you doesn't
like very much to sing and to act, but you do. No, not many. Maybe none. Because when you are a beginner, you have to accept everything because you have to work. Then there is a point when you can not choose, but at least if they invite you to a role, you say, I don't feel good with that role. I prefer not to do it, or things like that. Why is it so? It is because of the note, because of the music, or because of the character? No, it's because of everything. I think that there's also a vocal evolution, and certain things that you can do when you are young, you cannot do anymore when you have the voice become dark, because the psychology of the voice doesn't go with the character. For example, one character in Traviata, Alfredo Germont. I did Alfredo when I was young, but now if I sing Alfredo, which I can do, it's not a problem. I will sound more like the father of Alfredo than Alfredo, because my voice is so dark that the character loses the innocence of a young man, and you have the psychological colors in the voice of a guy of 45, 50, mm-hmm. which is not good for the role. It's possible. I mean, opera sometimes is this paradox. A szegedi szabadtéri játékok Magyarországon a a legnagyobb, a legrégebb és a legsikeresebb fesztivál. 1931-ben alapították, 1939-ig zavartalanul működött, majd a II. Világháború miatt egy kényszerszünet állt be a történelmébe, és 1959-től újra indították a városvezetője játékokat. Én úgy gondolom, hogy így a 21. század elejére a szegedi szabadtéri játékok bőven elmondhatja magáról, hogy felkerült az európai fesztivál térképre, hiszen itt önálló színházi produkciókat hozunk létre, esténként 4000 ember előtt játszunk, és egy-egy produkciónkban 250-300 szereplő léphet fel a Dom színpadán. Thank you.
was hat Bulgar zu bieten? Thank you.
Martin. Mein Kind, die Kaiserin und ich müssen mit dir sprechen. Noch ein Wort zur politischen Lage hin. Herzog!
Oh,
verlassen. Lothringen muss für immer verlassen. Ist dann ihr sein Sieg nun unter den Vertrag gesetzt. Ilonka, mein Herzog, was hat sie gebracht? Thank you.
opera singing, stage presence, dramatic acting, will all be measured at the Armel Opera Competition and Festival. For the past 4 years, viewers followed with great interest the breathtaking opera productions and rooted for the most talented singers in competition. The Armel Opera Competition and Festival announces an exclusive competition for key actors of the international opera scene. Opera performances of the 21st century require complexity. Outstanding vocal talent must be paired with excellent acting skills. Young performers are well aware of this. The winner will be a singer who can combine all requirements of the genre at the highest quality. In order to judge the acting ability of the singers, the jury and the audience has to see them in realized opera productions. The Armel Opera Competition and Festival therefore offers competition mainly for roles in contemporary operas and realizes productions every year in cooperation with one Hungarian and four international opera houses. The first round of auditions, held simultaneously in Budapest, Paris, Los Angeles, and New York in April this year, ...30 singers were chosen to proceed in the competition. The second round was held in Szeged, where the directors of the 5 productions selected the 8 singers for the leading parts. By taking part in the rehearsal process at one of the 5 opera houses, contestants will be preparing for the final round, held in Szeged as part of the 10-day festival. The operas in competition promise to offer delicacies for lovers of contemporary opera. Performances from all 5 countries will be held at the Szeged National Theatre, where the audience and the jury can enjoy the shows while the singers and the creators are competing for the first prize and for the audience awards. Don't forget, coming again this year, Armel Opera Competition and Festival. A jövő barát energia. Visit Budapest, the spa capital of Europe. For more information, please look up visithungary.com. Az Opera Fesztivál fő támogatója az EDF DMAS, a jövő barát energia. A zene érték. Az Opera Fesztivál közvetítését a Peugeot 508 támogatja.
Christine, divorced me, I'm a gute Kaiserin. Ich danke dir für all die gute Zeit, nun sei besonders stark, ich werde Thank you.
Thank you.
Tutus fac.